Amik az eddigi videókban elhangzottak, azok a tények voltak, de most jöjjön az, amire gondolok ezek alapján. Ami szerintem a leginkább megmagyarázhatja, hogy Joshua Maddox hogyan tűnt el, és mi történt vele azon a bizonyos napon. Az első elméletem, az egyik legkézenfekvőbb, a szökés, és hogy valamilyen szer hatása alatt állt. Joshua állítólag mondott olyat a barátainak, hogy el fog szökni, vagy hogy elege van mindenből, mint a többi 18 éves, most felnövő fiatalnak is. Ez az a kor, ahol mindenki szeret valami újat kipróbálni. A Woodland Parkban akkoriban volt egy kis kör, ahol kísérleteztek különböző fajta szerekkel, az elmondások szerint leginkább gombával és fűvel, de néha valami erősebbel is. Ha Joshua rossz társaságba keveredett, vagy valami olyat vett be, ami pánikot okozott, akkor menekülhetett valami elől, ami nem is volt valóságos, és egy ilyen állapotban képes lehet olyan helyre bemenni, ami józanul teljesen értelmetlen. Ez magyarázhatja, hogy miért kötött ki egy elhagyott háznál, vagy akár azt is, hogy miért ment be a kéménybe, de azt nem, hogy miért nem találta meg senki, és miért nem mondott róla senki semmit. Egy másik elmélet, ami szintén Joshua barátaihoz kötődik. Volt egy barátja, akit név szerint többen is említenek, Andy. Az ő neve többször is felmerül a különböző elméletekben. Josh ismerte őt, együtt lógtak, még ha nem is voltak legjobb barátok. A srác később más bűncselekmények miatt is börtönbe került. Az emberek szerint volt egy sötétebb oldala. Lehet, hogy egy egyszerű vitájuk durvult el, ami egy ilyen csúnya balesetként ért véget. A legfurcsább ügyekben gyakran nem az a bűnös, aki ránézésre az, de Andy körül túl sok a rossz történet ahhoz, hogy teljesen félretegyen. Más elméletek szerint lehetett Andy, vagy akár más barátja is, aki direkt bezárta és otthagyta Joshuát a kéménybe. Fiatal felnőttek, főleg akik valamilyen szer hatása alatt vannak, nagyon gyakran felelőtlenek is. Lehetett egy felesz vagy mersz játék, vagy akár egy rossz poén, hogy begyűrték oda a kéménybe. De ha ez történt volna, valószínűleg valaki a társaságból beárulta volna őket. Így nekem ez az elmélet a legkevésbé valószínű. Ami nekem a legkézenfekvőbb elmélet, az az, hogy Joshua nem itt halt meg. Valaki valahol máshol megölte, vagy véletlenül, vagy direkt, és később erre a helyre hozta. Ez teljesen megmagyarázná, miért nem érezte senki, se a szagokat, se az ott maradt ruhákat, mert addig nem voltak ott. De ha egy verekedés közben halt meg, vagy a szer hatása alatt véletlenül elájult a kandallóban, mind azt jelzik, hogy mégiscsak baleset volt. Csak nem úgy, ahogy sokan elsőre gondolnák.